Az EasyGuide nem csak az implantációról szól, hanem egy lehetőség arra, hogy a koronától meg tudjuk tervezni az implantációs munkánkat, és azt végigkísérjük digitálisan a munkafolyamat legelejétől, a tervezéstől egészen akár a végleges megvalósításáig is. Pontosan, gyorsan, nagyon sok székidőt és betegkényelmetlenséget tudunk vele megspórolni. Nyárádi Zoltán vagyok, arcálcsont szájsebész, fő területem a dinamikus navigáció és a minimálinvazív sebészet. 2022 óta foglalkozom dinamikus navigációval. A 2005-ös upgrade-en adtam elő az X-Nav, X-Guide használatáról a dinamikus navigációra. Számomra azért fontos, mert minimálinvazívan, gyorsan, precízen tudok operálni minden esetben, reggel, délben, este minden páciensemnél. Hogyha azokkal a statikus guide-okkal fogom összehasonlítani, ami fogon rögzített, és fully guided surgery, tehát az implantátumot is behelyezem a guide-dal együtt, akkor nincs különbség. Abban az esetben, hogyha ez nem fogon rögzített, vagy pedig a fúrás összes fázisát, illetve az implantátum behelyezés nem guide-dal végzem, akkor sokkal pontosabb. Ez egy nagyon komplex rendszer, ezt a repülésből vett analógiára egy F-35-öshöz hasonlítanám. Ha azzal összehasonlítom, jóval bonyolultabb, mint egy hagyományos implantáció. Csapatmunka kell hozzá, és gyakorlás. Ha ezt a kettőt az ember csinálja 20 eset után, biztonságosan tudja használni a rendszer. Évről évre egyre magasabb a színvonal, és nagyon jó ide visszatérni előadónként. Szerintem a legnagyobb előnye az, talán az upgrade-nek az összes többivel szemben, hogy ez kicsit lazább, és több területen érdekes előadásokat tudok hallgatni, olyan területekre elkalandozni, ami nem mainframe tudomány, hanem egy kicsit kitekintünk a klinikai világába, és így gyakorlati tapasztalatot szerezzünk vele.